Esti mese a Pécsi Nemzeti Színház művészeivel. Romhányi József, a róka és a holló. Téma és variációk. Róka és a holló megírta Ézopusz, mindannyiunk előtt ismerős ez opusz. Mégis elismétlem a témát pár szóval, majd megtoldom néhány variációval. A téma. Fencsöcsült a holló a dús hársfa ágán. Csőrében jó nagy sajt fogyasztásra várván. Arra kószált búsan a ravaszdi róka, ki nem jutott sajthoz fagyos szentek óta. Hogy a fára nézett, elszállt komor kedve, felújongva tört fel mohó gyomor nedve. És szólt álnok bájjal, tollad óbe ékes, hogy madárkirály légy régen esedékes, és a neved holló, oly olvadó, omló, csak hangon nyikorog, mint egy rozsdás olló. A dicséret szép szó, ám de a bírálat már olyas valami, mit ki nem bírálat. Így hát a holló, hogy legyőzze a dőrét, vadrikácsolással tátotta ki csőrét. A sajtja lehullott, erre várt a róka, ezúttal elnyerte tetszését a nóta. Első variáció. A róka szájában egy jó darab rokfort. Megette a felét, de már az is sok volt. Komoran ült ott fenn a holló a hársfán, s megakadt a szeme mesebeli társán. Nosza, ő is rögtön ravaszkodni kezdett, fondorkodott, tervelt, s az eredmény ez lett. Ha ez nem ismeri Ézopusz meséjét, megadta a sors a sajtszerzés esélyét. És már is megszólalt cifra ódon-módon, ó, rókám, ne hidd, hogy tán csak gúnyolódom. Királyi palásnál szebb vörhenyes bundád. Le is nyúzzák rólad, mielőtt megunnád. Mégis tekintélyed csorbítja a szégyen, hogy hangod megcsuklik fenn a magas cében. Rókánkes értésre, tágra tátva száját, cáfolatól tüstént üvöltött egy skálát. De meg kell jegyeznem erről az esetről, hogy a sajtafára azért nem esett föl. Második variáció. Fencsücsült a holló, falt sok pusztadőrit, annyi maradt mégis, majd lehúzta csőrit. Lent a rókánál egy jó nagy ementáli, de már falánk nyomra kezdett ellenállni. Hogy látta a hollót, ez a megcsömörlött, brr, még egy sajt morgott, vigyel az ördög. Hogy vagyunk? Szólt oda a holló ásítva, és a sajtja lehullott a sejmes pázsitra. Fúj, vidd el! Nyöszörgött undollal a róka. És amit tett, azóta nevezték el róla. Harmadik variáció. Éhesen gubbasztott hollónk a hárs ágám, s töprengett az idők változandóságám. Éppen arra kúszált a bús, sovány róka. Sajtlikat nem evett húshagyó kedóta. Meglátva a hollót, könnyesen sóhajtott. Mit ér ravasságom, ha neked sincs sajtod? Nincs, felelt a holló. Rég nem ettem sajtot, viszont dalolhatok, hogyha úgy óhajtod. Tudom, kedvedre szólt múltkor is az ének. Sajttal, szólt a róka, így kell a fenének. Negyedik variáció. Fencsücsült a holló a dúshás fa ágán, csőrében trapista hivalkodott sárgán. Jött az éhes róka, látta, hogy a helyzet megegyezik azzal, mit Ézopusz jelzett. Szólt hát álnok bájjal, tollad úbeékes, hogy pribandonnal légy, régen esedékes. És a neved? Halka, hogy lenglágyan, holló. Csak hangod nyikorog, mint egy rozsdás olló. De hiába várta a ravaszdi róka, hogy sajtesült hullat majd a holló nóta. Mi volt eve nem várt, különleges, ritka, szerény, józan, okos hallgatásnak titka? Nem hajszolt a dicsvágy? Sem nagyzási hobort? Nem. Az igaz viszont, hogy fehér holló volt. Ötödik variáció. Fenn a hollócsörben egy szép kicsi kvargli. Gondolta a róka, jó lesz kicsikarni, s bár az ézopuzi helyzet elé tárult, csak felnézett szótlan, ácsorgott és bámult.
bámult sóvár szemmel csendben, pedig tudta, ravasz hízelgéssel könnyen sajthoz jutna. Holló csak várt, várt, odafenn a házfán, szeme kérdőn függött mesebeli társán. Miért hallgat a holló? Miért nem szól a róka, holott más a szokás 2000 év óta? A róka néma volt, a holló meg süket. Kérem elnézésüket.